Ez nem csak szépségtrükk, hogy ingyen botox, hanem kőkemény biológia, és nagyon-nagyon effektíven és konkrétan hat a teljes működésünkre. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Amikor beletesszük ebbe a egyébként irdatlan hideg vízbe az arcunkat, akkor egyszerűen olyan, mintha egy ilyen sok érné a szervezetet, és ez a hideg víz azt eredményezi, hogy ugye itt megy a váguszideg, és ez azonnal, amikor berakjuk az arcunkat ebbe a elég hideg vízbe, azonnal azt lekapcsolja a stresszről, az agynak azt az információt küldi, hogy no stressz, tehát kikapcsolja a stresszt, ami által ugye kiüti azt a kortizol szintet, minden nap kiüti a kortizol szintet, és ezért az egész rendszer el tud kezdeni, ugye mi így is étkezünk, az még egy nagyon jelentős plusz, meg ugye az Ellerlével kombináljuk ezt az egészet, a klasztersók egyszerűen zseniálisan hatnak, meg az összes többi ásványanyag, hogyha monóba, tehát hogy semmivel nem keverjük, de készül az e-bookom, és hogyha érdekel, akkor érdeklődjél, mert hamarosan elérhető lesz. Tadám! Úgyhogy zseniális ez az arcfürdőzés, mert egyszerűen nagyon kicsi, rövid idő alatt olyan sok pozitív hatása van, hogy ez a hideg érzet, amit egyébként okoz, és egyébként mi szeretjük, mert olyan, mintha így az ember így érezné, hogy él. Egyszerűen így felpesdülünk. Én nem próbáltam soha az egész testemmel belemenni ebbe a nagyon hideg vízbe, és különösen hasterületem nekem nagyon-nagyon érzékeny, nagyon nehezen viselem a hideget ott, de ezt az arcfürdőzést képes vagyok akár 5x30 másodpercet is, majd ide be lesz vágva videó, hogy belemerülünk, és minden nap belemerülünk, jó párat felvettünk, hogy lássátok, hogy tényleg, mert egyszerűen tényleg nagyon szeretjük. Ezt nem csak csináljuk, mert tudjuk, hogy jó, hanem érezzük, hogy nagyon jó hatása van a testünkre. Anthony William tanításaiból is, de egyébként már nagyon sokan, akik ebben foglalkoznak, azok már megállapították, hogy a szervezetünk egyfolytában stresszben van. Ez az üss vagy fuss állapot, ami egyébként a kortizolt is termeli, ami befolyásolja a hormonrendszerünket, konkrétan a pajzsmirigyünket is, ami felelős akár a kilóinkért. És ezért lehet az, hogy bizonyos kor fölött bármit csinálunk, egyszerűen nem tudunk lefogyni. Figyelünk az étkezésre, mozgunk, bármit csinálunk, nem megy le. És főképpen van ennek a zsírrétegnek egy nagyon speciális látképe van, olyan, mint hogy fel lenne fújva. Egy ilyen puha, felfújt felülete van. Tehát nem egy szokványos fehér zsírréteg, ez biztos, hogy a kortizol eredményezi, és hogyha már megtettél azért egy csomó mindent, hogy nem eszel, odafigyelsz, ilyen kúra, olyan kúra, és tényleg csinálod, és közben mozogsz is, és ha ez nem mozdul meg, akkor tuti biztos, hogy magas a kortizol szinted. Na és itt jön a képbe ez a csodálatos jeges arcfürdőzés, amit ugye itt nap mint nap csinálunk, most már január eleje óta. Minden nap a reggeli rutint csináljuk végig. Citromos víz, jeges arcfürdő, zellerlé, és utána méregtelenítő turmix. Ezeket csináljuk végig, és innen indul az összes többi. Amikor ez a jeges víz elkezdi semlegesíteni a kortizolt, illetve nem semlegesíti, hanem elkezdi kivezetni, az ugye bele is kerül a véráramba, és ezt már tapasztaljuk mindketten a férjemmel, hogy a derekunknál két oldalt, lenn a keresztcsontnál fáj. Egyszerűen nagyon-nagyon fájnak a mellékvesék, azért, mert ezek az anyagok, amiket ugye mi most nem viszünk be olyat, ami neki napi feladat, tehát tud foglalkozni az eddig összegyűltekkel. Úgyhogy amikor például arcfürdőzünk, meg isszuk, szóval ez az egész kúra során tudja pucolni a különböző rétegekből a régi
krónikus dolgokat. Ez nálam tökre sok helyen pozitívan látszik, majd fogom mutatni, a körmöm sima, kezd kisumulni, vagy egyik-másik már sima is, pedig komolyan elég durva csomó körmömön, a kisujjamon ilyen hosszanti barázdák vannak, ilyen tak-tak-tak-tak törések, és ilyen hosszanti csík, és vannak, és minden ujjamon volt, és vannak körmeim, ami a legtöbb most már ezen tök sok körmömön nincsen, illetve a szájüregem nekem nagyon-nagyon sok jelzést adott éveken át, vagy nagyon-nagyon régóta. Az orvosok sem a magyar, sem a német semmit nem reagált rá, de nekem nem tetszett, és pláne nem tetszett a folyamat. Ugye először csak csíkocskák jelentek meg a nyelvem első részén, aztán ugye a manduláim, a krónikus, nagyon-nagyon sokszor volt tüszös mandulagyulladásom, az is meghagyta ezeket a normál mandula, az ilyen kis kerek, sima, szép felületű, és ez pedig ilyen hepe-hupás, kráteres, mint egy olasz dombság. Következzenek tippek, ha szeretnéd csinálni ezt a jeges arcfürdőzést, amit meleg szívvel ajánlok. Az első, legyen elég mély ez a tál, hogyha beleteszed a fejedet, maradjon annyi hely a víz és a tál pereme között, hogy nem megy ki a víz. Ez egy teljesen logikus dolog, de ki kell próbálni, hogy melyik tálméret lesz neked a megfelelő. Előző nap gondoskodni kell, hogy legyen jeged. Ez egy technikai kérdés. Nem kell vele spórolni, jó erősen hidegnek kell lennie. Tehát ha beteszed, akkor szinte fáj az arc, meg minden, hogy annyira hideg. Most nagyon hideg. Majd lemérem, azt hiszem ilyen néhány fokos a víz, 5, 6, 7, 8, a 9-et már nem szoktuk elég hidegnek érezni. Én azért szoktam befogni az orromat így, mert az agyam, az sajnos nem tudom átverni még, majd fogok venni egy kis orcsipeszt, de aki ugyanígy van vele, az látja, hogy így is működik. Szóval én nekem egyszerűen be kell fognom az orromat, mert hiába rakom bele a vízbe, úgyhogy nem veszek levegőt, valahogy az agyam azt érzi, hogy megfullad. Az első napokban ilyen pánik rohamom is volt, aztán rájöttem, hogy befogom az orromat, és belerakom a fejemet a vízbe, de mivel ez annyira nem zavar engem, ezért még mindig nem vettem ilyen orrbigyó lezárót. Szóval nagy levegőt kell venni, belerakod a vízbe a fejedet, ameddig csak tudod, és elszámolsz nem gyorsan, normálisan, hát ameddig tudsz, persze elsőre nem muszáj, nyilván szoktatod magadat, mi 30 másodpercig szoktuk, és akkor ezt 5 közte kijössz, megtörlöd az arcodat, vársz egy kicsit, és utána vissza megint. És mi ezt 5-ször szoktuk, nekünk ez bevált, ez nagyon-nagyon-nagyon jó. Én konkrétan is tapasztaltam azt, hogy ez mennyire durván hat ez a jeges fürdő, jeges arcfürdő. Képzeld el, vagy képzétek el, ugye nekem van egy ilyen semmem piercingem, rengetegféle tünetre, okra be lehet berakni. Az a lényeg, hogy ha néha nekem, korábban sokszor, mostanában ritkán elkezd begyulladni és fájni. Ez azt jelenti, hogy akkor ő dolgozik. Most már több mint egy éve van bent, tehát akkor egészen biztos, hogy most már be van gyógyulva, most is teljesen tünetmentes, olyan, mint hogy csak egy fülbevaló lenne, de mivel olyan helyen van, ezért nem csak fülbevaló. És nagyon durva volt megfigyelni, hogy amikor éreztem, hogy dolgozik, fáj, piros, be van gyulladva, csípruk, harap, viszket, pidden, nagyon rossz, akkor, de tudom, hogy legalább az dolgozik, és kevésbé rossz a szervezetemnek, tehát ugye ennek ez a szerepe, akkor beleraktam a fülemet is a jeges fürdőbe, és azonnal elkezdett jobb lenni. És az 5. után már majdnem, hogy teljesen elmúlt ez az érzetem. Tehát én közvetlen tapasztaltam azt, hogy nem csak mondom, meg elhisszük, hogy jó, mert elhisszük, mert mondja valaki, aki okosabb, van tudja, hanem én ezt konkrétan megtapasztaltam. Imádjuk egyszerűen ezt a élünkérzést, azt, hogy a bőrünk szépen nem egyik napra a másikra, de javul, szóval ajánlom szeretettel. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm. Nagyon-nagyon érdekes megfigyelni, hogy miközben csinálod, akkor nem tudsz másra gondolni, csak erre a folyamatra, meg számolod akárhány másodpercet, amennyit éppen csinálsz. Illetve utána nincs az a
a fejbe, ez a sok gondolat, cunami, hanem egyszerűen van egy ilyen nagyon nyugodt, nagyon békés érzet, és ezt minden nap megtapasztalni, ugye mi szoktunk meditálni, és az is hasonló, de ott ugye el tud kalandozni a gondolat. Itt az olyan élmény, olyan sokkoló élmény, igen, fáj, igen, rossz lehet, az elején hozzá kell szokni, ezeket mind aláírom, de érdemes. És ne feledd, hamarosan jön az e-bookom mindenről, ami az első 35 napban történt, vagy arról is lesz, hogy hogyan kezd el, szóval írjatok, hogy mi az, ami érdekel, étrend, recept, bármi. Puszi, Kriszti voltam, az Élet Fűszeres. Puszi!